Kevesen tudják, hogy Szent Flórián nem csak a tűzoltók, hanem a serfőzők védőszentje is. A francia eredetű szerzetes rendektől nem áll távol a sörfőzés hagyománya. A folyékony kenyér szentelése a középkori Nyugat-Európából ered. E szokást elevenítette fel Gödöllőn a premontrei rend. Szent Flórián napja van minden május 4-én. Az Anya Szent Egyház ezen a napon nem csak egy ókeresztény vértanúról emlékezik meg, hanem valamikortól a késő középkortól fogva hát szokássá vált, hogy a sörszentelést azt ezen a napon végzik, hiszen Szent Flórián, mint ókeresztény vértanú, sok-sok középkori cének, így a sörkészítőknek, de pékeknek is, meg kovácsoknak is, meg más kézműves szakmáknak lett a védőszentje. És a középkori ember is, de az ókori ember is, de később is nagyon fontosnak tartották a vallásos emberek, hogy a körülöttük lévő dolgokat az Úristennek az áldását kérjék. És mivel Flórián élete valamennyire csatlakozik a vízhez, és a sör az pedig vízből készül, ezért így a hagyomány összehozta őket. Az Úristennek az áldása és kegyelme mindenkor végigkíséri az embert, az emberiséget, és kell is kérnünk az ő áldását. A sör épp úgy egy nagyon ősi ital, mint ahogy a bor is, hiszen természetes anyagból készül egy olyan eljárással, amely a gabonát egy olyan állapotra hozza, amely másféle módon fogyasztható állapotra hozza, mint mondjuk a kenyér. Bár ugye azt is szoktuk mondani, ugye, hogy épp ezért a sör ugye az egy folyékony kenyér, hiszen gazdag energiában. És azt gondolom, hogy ezeknek az italoknak, a bornak is, a sörnek is a mértékletes fogyasztása az mindenképpen az ember testi és lelki egészségére, üdvösségére válik, úgy, ahogyan ezt a sörszentelés könyörgésében is kértük. Persze vannak szabályok, a hőmérsékletek, a tisztaság, amire borzasztónak kell figyelni. Ezek fontos tényezők, hiszen ha valamilyen baktérium befertőzi ezt a sörcefrénket, akkor sajnos baj lehet. Illetve az eresztés során is ugye oda kell figyelni arra, hogy ezek az optimális hőmérsékletek, ami annak a fajélesztőnek, amivel dolgozunk, meglegyen. Valaki azt mondja, hogy hú, de jó sört ittam. Az én szerintem főképpen az élethelyzettől és a társaságtól függ, kevésbé magától a sörtől, és illetve ízlések és pofonok. Van, akinek a felső erjesztése, van, akinek inkább a pils típusú sör, ami jobban bejön. Ez egy nagyon széles paletta. Én úgy gondolom, nehéz meghatározni a jó sör fogalmát, de van a németeknek erre egy terminológiájuk, ez a Vollmundigkeit. Ezt úgy mondják, talán magyarra lefordítva a jó pofa ízű sör, vagy egy jó pofa sör. Ez bizony egy pici háttéredesség és a keserűségnek az aránya, ami ezt meghatározza. A sör az maga egy élő dolog, ugyanúgy, mint mi, vagy bármit a természetben körülöttünk, Isten teremtménye. És ezért nagyon fontos, amikor elkészítjük a sört, hogy minimum egy imát elmondjunk, és gondoljunk arra, hogy ebből tényleg Isten segítségével készüljön egy rendkívül jó és kellemes ital, amit utána barátainkkal közösen tudunk elfogyasztani. Egészség. A teremtett világ az az Úristennek az alkotása. Ez a teremtett világ, ez körülveszi az embert. Tudjuk, hogy az ember a bűnével, az Istenen való engedetlenségével megrontotta önmagát is, meg a környezetében lévő világba is zavart tud okozni, ez is zavart is okoz. És ennek a zavarnak és rendetlenségnek a helyreállítása az, hogyha valamire, vagy pedig valakire, természetesen személyekre is kérjük az Úristennek az áldását, hogy mindaz, ami benne van, az irányuljon mindenkor az Istenre, és hogyha egy megáldott embert, vagy egy megáldott tárgyat, vagy dolgot használunk, akkor juttassa eszünkbe az Úristent, akinek mindenért hálát kell adnunk.